Sziasztok! Ez egy vanília puding, legalábbis annak tűnik. A mákos gubához csináltam. Ami nem tudom, hogy látszik-e. Fordítom. 2013. június 30-án lejárt. Lassan 11 éve. Ebből készült a mákos gubához. Most kihűl, még meleg. Aztán megkóstolom, és majd elmondom, hogy milyen volt. Egy 11 éve lejárt pudingporból készült vanília puding a mákos gubához. Megmutatom. Remélem jól látszik, 2013. 06.30 a lejárati dátum. Na, akkor most jön a puding próbája az evés, szó szerint. Na nézzük. Itt a fagyasztott mákos guba, meg a 11 éves puding. Hát ez szar. Hát ez szar. Ne egyetek 11 éves pudingot.